A 2022-es esztendő legeredményesebb sportolóit díjazták Csíkszeredában. Az év sportolója gálán edzőket és egyéni, valamint csapatsportokban kiemelkedő eredményeket elért felnőtt és utánpótlás kategóriában osztottak díjakat. Emellett kiosztották a legnépszerűbb sportoló díjat is a város lakosainak szavazata alapján. Összefogott a csapat és érezte, hogy ezt most meg kell csinálni. Az évszázad csíki sportolója díját vehették át Barta Csaba és Geréb István jégkorongozók, akikkel Bece Zoltán sportújságíró beszélgetett az 1983-as Szófiában megrendezett téli főiskolás játékokon jégkorongban szerzett bronzéremről. A sportoló szerint a siker titka ma is ugyanaz, mint 40 évvel ezelőtt. Ez pedig a hozzáállás. A sportolói karrierem alatt azt éreztem, hogy a mi részünk abban az időben nagy hit volt, nagy hozzáállás volt, de talán a város és a drukkerek is, meg a környezet is vitte előre. Mindenkinek nagy hite volt ebben, de nekünk is nagyon nagy. Most a hozzáállást ez mozgatja. A 83 esztendős jégkorongozó szerint a játék, már ami a jégkorongot illeti, jelentősen megváltozott. Nagyon sokat változott a játék képe. Kicsit eldurrant. Mi akkor sokkal több gondot fordítottunk magára a játékra, és kevesebbet arra, hogy tudjuk az ellenfelet arcképtelenni. 2022 női sportolója Csíkszeredában, akár csak 2021-ben a fallabdázó Szász Kincső lett, a férfiak mezőnyében a cselgáncsozó Szőcse Lemír volt a legeredményesebb. Az évcsapata címet idén a Csíkszeredai Sportklub férfi jégkorongozói kapták, a közönség által legtöbb szavazatot pedig Tamuzsán Róbert paratriatlonista és parakerékpározó gyűjtötte be. Nagyon örültem a város lakóknak, és nem csak a város lakóknak, mindenkinek a bizalmát, és hihetetlen jó érzés volt, hogy ennyien rám szavaztak, és hogy megadtak nekem ezt a lehetőséget. Az évedzőjeként egyéni sportokban a műkorcsolyát oktató Kelemen Zoltán díjazták, míg a csapatsportok terén I. és Robert labdarúgó edző munkáját ismerték el. Az utánpótlás kategóriában a cselgáncsozó Sinka Szabolcs és az FK Csíkszereda edzője Demény Norbert vehették át az elismeréseket.